Hát üdvözlök mindenkit, én Zola vagyok, és ebben a videóban folytatni fogjuk az elkezdett Survivor sorozatunkat. Ott hagytuk abba az egészet, hogy nekiálltunk kisütni a vasat, ami még mindig sül, már van 7. Igen, és találtunk egy rohadt nagy bányarendszert, majd ki kell fosztani, de erre a részre nem ezt terveztem, erre egy kis menedéképítést, illetve fel szeretném fedezni... Hol is van az a sziget? Igen, fel akarom fedezni a szigetet, ami itt van mellettünk, hogy az most mégis mekkora, mert az alapján döntöm el, hogy egyáltalán itt fogok élni, vagy nem. Mert ha nem, akkor most nem állunk itt neki házat építeni, hanem azonnal fogva látjuk, kibányászunk itt ezt a rohadt nagy kanyont, ami alattunk van. Na, ott van. Szóval kibányászunk alulunk mindent, aztán költözünk tovább, mert nem szeretnénk egy kis szigeteket lakni. Na, itt van, ezt láttam távolról, egyelőre még egy picinek tűnik, szóval nem várok tőle nagy dolgot, remélem az egy kicsit nagyobb lesz, ha odaérek. Bár egy nagy sziget, azt még talán nem is lenne rossz. De nagyon szépen köszönöm, akik átjöttek a Skype csatornáról, már 8-an vagyunk ezen a csatornán egy videó alatt, ami azért örülök. Szóval aki eddig átjött, annak köszönöm. És igen, ez egy nagyon pici sziget. Ez kisebb, mint gondoltam. Jó, akkor az lesz, srácok, hogy hajóba, nem, először még csak kifosztjuk azt a kis kanyont, és utána meg hajóba szállunk, és elmegyünk arra, vagy arra, vagy arra, és egy nagyobb száraz földet keresünk, mert most annak sem értem, hogy kibányászom itt a nyersanyagokat is. Sziasztok! Egy idő után minden elfogy, szóval most egy nagyobb területre megyünk, ott legalább messze tudunk menni. Itt a nyersanyagok miatt aggódom, de teljes mértékben fölösleges, mert úgy utálom sokat. Jó, mindenjén rengeteg nyersanyag még vár ránk ott abban a nagy bányában, remélem már kisült addig a vas, míg itt eljöttem és körbenéztem. Hú, hol is lakunk? Na, ez megint jól kezdődik ez a rész. Na? Jó, itt az lesz, hogy kiírtam az összes fát, és valahol itt. Itt valahol, ott. Jó, már azért esteredik. Na. Ja, meg azért nem is. Meg is csináljuk a páncélokat még igazából. Nekem mindig ez volt a legfontosabb, hogy legyen páncélom. Nem tudom miért, most kövezzetek meg, de szerintem ez a legfontosabb a játékban, hogy kellő mennyiségű védelmetek legyen. Na és amúgy most pillanatban annyira nem fog zúgni a videó, mint az előző részben. Ezt még mindig hallani fogjátok, ezt majd csak úgy tudom olvasni, hogy veszek egy billentyűzetet, máshogy lehetetlen, borzasztom úgy, hogy milyen szinten csattog. Videóban azért még egyszer elnézést kérek, fogalmam sincs miért. Nagyon érzékeny ez a mikrofon, szóval ha valaki most kintről szólna, hogy gyere be Zoel, vagy valami, akkor, vagy gyere ki, akkor tuti hallanátok, és ezt természetesen kivágnám, de nagyon hangos. A szomszédban valaki most üvöltetné az elég, még azt is hallanátok. De hála Istennek én egy kicsit békésebb környéken lakok. Na, meg is van a full vasszettem, ami annyival még ki kell egészítenem, hogy csinálok neki ugye így kell hát, azt még tudjuk, egy ilyen pajzsot, és mehetünk is lebányászni. Hoppá, szenet azért hozzunk, vagy nem, vagy szénnel fűtök én egyáltalán? Hozzá hát. Jó pár fákját most csinálunk, és akkor mehetünk is le. Na, ennyi bőven elég lesz. 10 feliratkozóra amúgy lehet nem fogok semmit tervezni, szóval én igazából nekem azok a mérföldkövek ezek úgy vannak, hogy maximum a 100-at. Most én a 10 feliratkozót én megünnepelhetem, de nem tudom mivel, szóval most semmi értem, hogy egy közös játékot biztos nem tudunk csinálni 10 feliratkozónál. Külön kiadást maximum egy, azt viszont lehet. Hoppá, én most eszembe jutott. Nem egy híres, egy 300 feliratkozós gyerekkel most egy külön kiadást majd megpróbálok beszervezni. Nem tudom milyen sikerrel, szóval nem ígérek meg azért semmit. Minden jöttünk? Vagy most... Hol van? Hol van a járat egyáltalán? Hol van a járat? Ez már nagyon mélyen van. Menjünk feljebb. Itt erre? Aha, itt van, na hát azért már megijedtem, hogy elveszett minden. Hú, de nagy itt ez a kezembe, ez a pajzs, azt esküszöm, el is teszem engem, most ezt kifejezetten tud zavarni. Jó, azért a vas még mindig kell. Hú, na szenet is kéne szedni, mert már abból is alig van, mert eltesztem a 99,9%-át fákjál, és ebben a részben nagyon jó lenne
gyémántot találni. Mert találnánk gyémántot, akkor át tudnánk menni a Netherbe, és ha Netherbe átmennék, akkor az nekem nem tudom miért lenne jó. Igazából nem Netherbe akartam átmenni, hanem egy enchantoló asztalt szerettem volna elkészíteni. Mert minél hamarabb meg akarom ölni az Ender Dragont, és hát azért arra fel kell készülni, nem kicsit. És azért normálisan kienchantolt cuccok, azok csak nem árthatnak. Na itt mi van? Egy kis láva. Na hát ez most nekem pont arra nincsen szükségem. Itt mehetünk fel. Erre szerintem el se jöttünk, vagy csak elnéztem esetleg. Nem? Ó, itt is van egy... Ja, és a rész még mindig nem találtam meg, szóval valaki tudná, hogy hogyan kell az, hogy mennyi idő alatt tölt vissza. Hát de beszélek meg is kellett volna, itt nincsen spawner, akkor nem tudom mi van itt. Úgy, bele a lávába. Úgy, jó, az nem is halt. Na, az legalább a csont meg ilyenek megmaradtak. De várj, itt föl lehet menni. Szerintem erre, az jó, hogy itt meglőtt ez. Jó, hogy itt voltam. Mindegy, akkor menjünk vissza, és arra elmegyünk, ott volt lapis, ami... Hát valamire biztos jó lesz az enchantoláson kívül. A szép blokknak nem mondanám. Most a skeleton belemer lökni a lávába. Én olyan szinten sikítok, hogy szerintem copyrightot kap majd a videóm sikításomért. Na? Jó, nem. A skeleton ettől megkímélt minket, hogy megijeszt. Viszont erre esetleg valami bányarendszeren meg kanyonon kívül értekre gondolok itt elsősorban. Semmi? Na azért semmi, még biztos több. Itt a creeper. Berobbant. Nagyon jó. Itt, itt ez lefele visz. Akkor én erre most rárambozok. Úgy. Meghalt, oké. Azt azért a zombit ne adjuk figyelmen kívül. Mert már nem egyszer haltam meg, úgyhogy egy zombi belelökött a lávába. Basszus, kaja! Na, redstone már van. Első redstone-ok megvannak. Itt már találtunk gyémántot, szóval azért nem lenne rossz itt egy gyémánt forrásba beleakadni. Na? Léci? És itt a redstone mellett szokott már általában gyémánt lenni. Szóval az soha nem rossz, szóval egy kis gyémántunk. Na? Nincs? Nincs, viszont a redstone-ból annyi van, mint az állat. Jó, tudunk különféle szerkezeteket csinálni, úgyis azt terveztem. Különféle farmokat, vasfarm, ilyesmikre gondolok. Hát itt lehet. Szóval nagyon menő. Na, gyémánt? Gyémántnak nyoma sincs, viszont vasnak vannak van nyoma. Nem is kevés. Szóval nagyon tudom, hogy zavaró lehet ez. Hát ez borzasztó, az tény. Én magam, nem videóban, mert mikrofonom érzékeny, ez tény. De így élőben is nagyon idegesítő, szóval ez a space, de csak a space gomb, vagy hát az ugrás, azt mondom, az a space, az ilyen borzasztó. A többi elvileg normális. De most ezt annyira nem halljátok most. Hát jó, most így erősebben, meg ilyen direkt hangosan próbálom nyomkodni, de annyira nem lehet. Az a baj, az autojump meg az egy olyan dolog, ami talán segítene, de az autojump csak rossz. Na? És be is robbant. Nagyon jó. Creepertől nem akarok meghalni. A creeperök robbanása a legerősebb. Ezt jegyezzétek meg. Szóval creepert láttak akkor, hogy egy kis távolságot tartsatok ide, mert olyan 99% hogy a robbanásával belehaltok. Amúgy itt én azért panaszkodtam, hogy ez a bánya nem lesz elég, de elég lesz ez a bánya. Ide nem telepedek le. Nem, megmakacsolom magam. Nem vagyok hajlandó ide letelepedni, szigetre. Nincs elég hely, meg... Hoppá, te honnan jössz? Mi? Ti honnan jöttök? Nem, te spawner? Mondjátok azt, hogy ti egy spawnerből jöttetek. És nem, nincs annyi szerencsém. Ez zombi spawner, azt talán még itt tudna tartani. A csontváz az itt tart, az biztos. Spawnerek mennyisége, az mindig jó. Abból olyan jó szerkezeteket, illetve ilyen XP farm, meg ilyesmiket lehet csinálni, hogy behaltok.
Na, még a dia. Hoppá, Enderman, azt is mindjárt megölöm. Na jó, okés, akkor először is itt beásunk kicsit. Mert ránézünk az Endermanre, és megöljük. Biztonságosan. Ennyi, Köszönöm szépen, hoppá, itt folytatódik még mindig a bányarendszerem, ami nem rossz, de azért már dia. Na, erre most azért tök kíváncsi vagyok, szerintetek fogunk itt találni gyémántot, vagy még inkább a gondolatát is kerüljem el? Szerintem inkább az első. Na, az vasat, azt legalább vasat találunk. Rengeteg vas fog kellene, kopper, vagy ilyen hülyeségek ez, na, már van egy csomó. Autót kisütőrendszert is fogok csinálni, mert az a legegyszerűbb rendszer, a legalapabb, amihez csak vas kell, meg egy kis kelence, meg kiégethető anyag. Tuti rossz módszerem van, tuti rosszul fogom megcsinálni, és tuti jönnek majd a resztóros okosok, hogy hát Zoel, ezt nem így kéne. Zoel szar. Mit tudom én, nézzék tutoriálokat, de nekem az is jó lesz. Szóval autónál kiégetni, hogy beleteszi egy ládára, majd meg fogjátok látni, hogy mire gondolok, mert nem a legjobb rendszer, céljának tökéletesen megfelel. Na? Viszont gyémánt előállító rendszer, basszus, de megijedtem. Gyere. Bum! Creepy! Cicus! Bum! De miért nem pusztul ez meg? Csoda! Na, viszont kajálnom kéne. Úgy. Erre nincsen semmi? Hát nincs, hál' Isten. Azt hittem már folytatódik még. Nem tudom, hogy baj lenne, de nem szeretek. Nekem ez a bányászás, ez olyan szinten dolog, hogyha meg tudom csinálni ezt blokk kiütése nélkül, a vasfarmot, akkor, és értitek, szóval nem kell lemenni bányába keresni, meg ilyenek, akkor én ezt megcsinálom úgy. Szóval most egy vasfarm az úgy 500-szor jobban termel is, meg minden, mint hogy így lejövök és hol van? Ott a vas kiszedni. Szóval szerintem ez egy olyan szinten hülyeség, hogy most nekünk bányásznom kell. Jó, a gyémántot azt nem lehet helyettesíteni. Az tény. A gyémánt az egy olyan dolog, amit nem tudok szerkezetbe tenni. Ha bár hogy Mojang megoldhatná, vagy a Microsoft, vagy most nem tudom ki irányítja már több mint hány éve. Szóval ezt azért megtanulhattam volna. Még menjünk, bányászunk, már megy a felvétel, srácok, kérem szépen, már 14 perc, ami az még, az még nem a határ. Ez a rész lehet hosszabb, most leszek jó fej. Tudjátok mit? Senkinek nem teszek jót azzal, hogy hosszabb részeket töltök fel, csak magamat szívom meg, magamat szivatom, bocsánat, azért nyelvtudás, magamat szivatom meg olyan szinten, hogy senki nem nézi meg, de azért hosszabb tartalmat töltök fel. Nem baj, megéri, értetek, megéri. Honnan jöttem? Innen. Ugye? Igen, 99%-ban biztos vagyok benne, hogy innen jöttem. Most már 100%. Tuti, ja igen, innen jöttem. Hagytunk itt vasat, mindent hagytunk itt. Gyémántot azt nem is találtunk. Biztos van valamilyen olyan eldugott része ennek a bányának, ahol van gyémánt, csak azt természetesen eltitkolja előttem a játékot. 8 vas egy helyen. Ez azért jó. Na, menjünk el erre. Na jó van ám. Fenét. Sötétebb van, mint mit tudom, én nem akarok csúnya idézeteket mondani. Az egyik, hogy sötét van. Na, menjünk valamerre. Meg csuklok is el. Ez prima. Csuklok, értitek? Na most egy Herobrine rám dobna, akkor még talán elmúlna a csuklásom. Nem dobott rám Herobrine-t. Na, legalább szén van, annak tudok örülni. A kevés van abból is, mint az állat. Amúgy nagyon sokan gondoltam még, mikor elkezdtem volna az első rész, hogy hardcore legyen, vagy survival. Beszélni nem tudok, srácok, ami írassatok már be valami
terapeutához, hogy fogalmas is, hogy kik ilyen kis beszédképességemet fejleszték. Már olyan szinten sokszor hadarok, félrebeszélek, mert mindenféle hülyeséget mondok a videókba, hogy én magam elszégyellem, amikor videót vágok, de hát mindegy, én ilyen vagyok, én most ezt felvállalom, minden jó. Minden jó lesz. Na, itt sok vas van, aztán most már felmehetnénk ténylegesen a tetőre. Kiégetni. Aztán kiégetjük és költözünk, de az biztos, hogy már a következő részre fog eltolódni. Az már biztos. Na, merre lehet? Merről jöhettem? Vártok, nem haza kéne menni, haza kéne valahogy találni, mivel az biztos, hogy nem tudom merről jöttem. Erről. Aha, erről. Ez egy ismerős. Na, te is ismerős vagy, már nem egyszer találkoztam a fajtáddal. Basszus, menj, hol? Na, hol van ám? Felfele kell menni, ez igaz a... De ez miért követ? És megsebez így is. Hát én ezen besírok. De ezek direkt ilyen köcsög lények, vagy hogy már akarnak mindenképpen ölni? Vagy amúgy, vagy csak velem? Na, erről mondd azt, hogy ez az a kanyon, amerről most ugye csak szivatsz. Most ugye csak szivatsz, hogy... Na jó, ez a játék engem szivatsz. Nem, innen jöttem. Azt hittem, hogy visszamentünk megint abba a kanyonba, amiből kezdtük, de nem. Nagyon jó, itt a lakásom. És hát nem a lakásom. Megettem 2 olasz húst, úgyhogy nem mérgezett meg, nem azért tudok valamit. Azt hittem már, hogy visszajöttünk úgy abba a kanyonba és mentünk egy kört. De nem, hazataláltunk, nagyon jó. Na, ugrálunk szépen felfele, már 18 persze megy a rész, és akkor ebbe a részbe még elmegyünk. Tudjátok, hogy elmegyünk egy másik területre. Nem tudom milyen hosszúra fog elhúzódni ez az egész utazás, valószínűleg ezt már felgyorsítva fogjátok látni az egészet. Vagy talán kivágva, az most teljesen lényegtelen, hogy gyorsítva vagy kivágva lesz. Na, persze, hogy sötét van. Na, tudok aludni, azt hittem már aludni se tudok. Na, akkor szedelőzködjünk. Ilyen, amiből más már nem is kell. Kementese. Kutya az most tudom, hogy jöhetsz, nem érdekel. A kutyák azok fontosak. A kutyák az élet értelmei. Csináltunk egy csónakot, és let's go. Arra. És azt mondjátok, hogy ez a jó irány. És toljuk is már neki. A kutyám az beülhetett volna ide mögém. És nem tudok hátra nézni. Most így real. Régen hátra lehetett nézni a csónakba. De nem, mert ez régen még forogni is lehetett a csónakba. Mindegy, most megyünk egyenesen, bizonyos ideig, azt hátra találom majd a száraz földet, és akkor ott legalább le tudom zárni ezt a videót. Viszont innentől most egy gyorsítást fogtok látni, amikor nem érünk egy normálisabb szigetre. Nagyon nem jó, várjunk csak, inkább felúszom. Ne, hogy most ez megöl, akkor nekem tényleg végem. Jó, találtunk egy ilyen templomot, amit belakok. Igen, életem legnagyobb hülyesége lesz, de én be fogom ezt lakni. Volt, hogy volt száraz. Júj! Jó, tudod, ijeszteges. Megyek inkább vissza, nem szórakozok ezekkel. Megértem. Jó, akkor az lesz az mi szárazföldünk, ott letelepedünk, spawn point, mindenféle hülyeséget beállítunk, és akkor következő részben szerintem ezt az egészet be fog... Ó, az egy nagy sziget. Nagyon jó.
törjön össze a csó. Akkor ne törjön össze a csónak. Itt a kutyám. Húzott utána. Na hát akkor az lesz a tervünk, hogy ott van benne szivacs, és majd akkor a szivacsokkal egészet ki fogjuk szállítani, és oda letelepedünk. Építünk magunknak egy kis utkót, nagyon jó lesz, viszont ezt már csak a következő részben. Köszönöm szépen, hogy velem voltam, Zsolá voltam, sziasztok!